fények ragyognak, amikor a labda az ő lábán landol. Európa figyel minden mozdulatra, Szoboszlai a király a pályán otthon van. Emel fel a zászlót, hangos a szurkolás. Szoboszlai Dominik, ő az új kihívás. Az EB-n játszik a bajnokság tét, Magyarország büszkesége az éremért. A csapatért küzd, nem ismer határt, az EB-n mindenki őt figyeli már. Az akció gyors, a lövés precíz, Szoboszlai Dominik, aki győzelmet ígér.